vendégek, jó napot kívánok! Figyeljenek ide, hiszen véletlen kiabálok. A verseket, tréfákat ismerem én régen, mert hogy vőfékség volna az én mesterségem. Remélem nem fognak bennem majd csalódni, és hajnalig fogunk majd itten mi mulatozni. De hogy tudjanak engemet a nevemen szólítani, illik nekem tehát itt most bemutatkozni. Nagy János a nevem, én fogok önöknek szolgálni, és hiszem, hogy érdemes lesz majd már. Mindig bánunk, hogy meghálózol a legénységen. Hogy él az ifjú pár! Mert már néked nem szabad nem szabad a lányok után járni. Mert már néked Feleséget kívánságait mindenkor és mindenben teljesíts. Úgy álljon a mennyasszony lába reggel az ágyba, mint ahogy ez a két kanál áll itt a leveses tálba. Ez a kislány de kedvem. Papal americano. Papal americano. De szeretni hajnal csillag lenni, a babám ablakában beragyogni hozzája, hajnalban csókot kérni. Most tortát hoztam és piskótát, nem kell ezt fújni semmiféle kótát. Hajnalban csókot kérnék tőle utoljára. Papal americano. Papal americano. De hogy ebből mindenkinek jusson, elosztom én, azon már nem újjon. Akiknek Tibi annak idején lakáskulcsot adott, legyenek szívesek hozzá vissza, mert most már nincs rájuk szükség. Kívánni, sejhaj, mint te tőled kis angyalom elvárni. De sejhaj, a vasárnapig nem találok szeretőt. Itt elszállt otthon a kátai temető. Én magamat is belévetem rózsát. Én járom az első, többi addig legy. Szeret, szakítson le magának. Én magamat is belévetem rózsának. Sejhaj, aki szeret, szakítson le magának. Először is szeretném megköszönni a fiatalok nevében a szüleiknek, hogy ezt a csodálatos estét létrehozták. Szerintem egy tapsot megérdemel. Orhamisi barátomnak, a videós kollégának is a munkáját, de az övét majd később. Sári, ma is karozári. Ella, Jussi Karolina, gyertek vacsor.